Gratulálok, Ivet nagyon szépen futott. Hogy látta az edző belülről a palánk mellől? Igazság szerint elég nyugodt voltam, hiszen én bíztam Ivetben, de természetesen tudjuk azt, hogy mekkora a nyomás, és mik az elvárások, és ezt éreztük a gyereken is, hogy ideges volt az elmúlt napokban. Úgyhogy mindig, ahogy futott, elemről elemre, ez is megvan. Számoltam a fordulatokat, a forgásokat, ezt is megcsinálta jól, úgyhogy vele éltem tulajdonképpen, mondhatom azt, és ahogy versenyzőkoromban is akkor örültem, amikor befejeztem, most is igazán akkor tudtam örülni, amikor befejezte a programját. Egy pár tizeddel maradt le csak a legjobb teljesítményétől. Hogy látta az edzőnő? Valóban tizedeken múlott a eddig legjobbjától ez a teljesítmény? Én azt gondolom, hogy ebben a helyzetben ilyen elvárásokkal ez csúcs teljesítmény, és lehet, hogy pár tizeddel elmarad, de az, hogy képes volt így összeszedni magát, oda koncentrálni, ez mindennél többet jelent, és hát ugye egy lépést tett a célja felé, úgyhogy nagyon-nagyon örülünk. A célja ugye egyértelműen az olimpiai kvóta megszerzése. Ezzel a pontszámmal miben reménykedhetünk? Ugye természetesen kell egy minél jobb kür, reméljük, hogy ezzel a röviddel elég jó kiinduló helyzetben lesz, és hát mit tudunk mondani, kell egy jó kür, a szezonban már azt is nagyon-nagyon sokszor jól lefutotta, és reménykedjük, hogy meg lesz minden, amit szerettünk volna.